Sziasztok, újra én Verman vagyok, és itt van velem Mimike 2244 a bárány kúró. Ja. Na. Csicska. Na most én. Te csicska. Majdnem. Mikor nő már ki az a szaros fa? Majd amikor olyan kedve van. Hogy rohadnál meg? Így kell válaszolni az úrnak. De miért nem úgy veszed a videót, hogy fölveszünk mondjuk egy órát, azt akkor majd megvágod őket. Hogy vágjam meg? Nem lehet az AVS videó editorra, te hülye. Ahogy nem. Csak az elejét lehet bevágni, meg az utoljára, amíg lefelé, visszafelé lehet csak vágni, meg előrefelé. Nem lehet részeket bevágni. Mert? Mert nem bírok vele. Hát azért. Megcsinálom én egy órásra, de nem bírom megcsinálni úgy, hogy bevágjam. Majd ha tudtok valami vágóprogramot, ami pro, ami király, akkor azt küldjétek el. Vagy az a Skype nevem petrovic.kinga2 a nővéremé, ha furcsálnátok, és kettő gyerek van rajta. És egy kecske van kint. Igen, nagyon. Nem, pingvinek vannak kint. Ja. Tényleg megváltoztattad meg. Hát csak úgy. Mert az Attiláéknál tudod, amikor voltunk nyaralni, akkor... Mi? Milyen Attila? A Körmendi. Tudod, aki csinált anyámnak, meg a nővéremnek tetkot. Aki tud jól tetkot a batyám. Na. Ingyen csinálja nekem. 13 éves leszek, lesz nekem is. Tele lesz a hátam, bazd meg. Bele fogok szarni. Ja, be fogok szarni a fájdalomtól. De most mi a faszom, mi van már ebből a fával, rohadná meg az anyja? Nem tudom, de addig csináljuk a videót kb. 6 percig. Az már sok. 4 perc. Kicsi, majd ha gyorsabb lesz, egy kicsi van netem, megy majd ilyen 15 megával, akkor mehet 10 perces is. Én szerintem. Nem? Azt mondja, hogy előre. Ez a T-Home net nagyon szar szerintem. Hát na, elmész odáig mondom. Bazd meg, én ezt befedem itt. Legyen helyünk. Anyád, mit csináltam? Na mindegy, hagyjuk. Ennyi lenne ez a videó. Nem. Miért? Ezek nem fognak nézni, minden videó után, és minden videóban 1 percet játszunk. Imike, tépít magadhoz! Imike! Gyorsan! Kizuhant. Verman kizuhant a világból. Még egyszer gyorsan! Gyorsan! Várjál, mondom, most gyorsan csináld már meg, basszul! Gyorsan! Hát de már zuhanok a világból. Mondom mikor. Most! Basszul! Rohadnál meg, nem bírsz el! Kamemóde! Itt vagy, na! Na végre! Leesek! Hova vittél? Megy még valami? Hallod? Nem. Ez most mi a faszom? Na mindegy, ennyi lenne a videó szerintem, nem? Nem. Akkor addig, amíg nem nő ki az a szaros fa. Igen, addig. De Geci nem fog kinőni. Leszarom. 4 percesek legyenek a videók. Adjál botot akkor. Ennyi elővel, mert mindjárt veszem én. Hát vegyed te. Biztos? Ne. Adjál. Hát... úgy tényleg mindenki veszi. Adjál követ. Előle még a buszon is veheti. Mit? A videót. Jó, de adjál követ. Most nincs. 3 darabot. Mi van? Legyen ma még akkor, és akkor veszem én. Ne vegyed te, majd én veszem. Te nekem, hogy estél volna le. Nem tudom. Várjon, nyájban. Nem vagyok.
Be fog jönni az öcsém és elrontja a videót. Akkor itt a videónak a vége. Ennyi volt a videó, mert az öcsém be fog zavarni. Na csőztök, velem volt Buzónike. Elosztok!